Sziasztok! A mai videó egy unboxing videó lesz. Sejtem, mit hozott a posta, de bontsuk fel együtt. Nézzük, mi van a csomagban. Majdnem sikerült szépen egyenesen megvágni az illesztésnél. Szép kis piros kofferban. És igen, nem más, mint egy 5 rétegű csőhöz való kézi prészerszám. Nézzük, mit találunk a leírásában. Itt ugyan azt látjuk, 16, 20, 26 és 32-es csőhöz való. Biztonsági tudnivalók, és igazából ennyi. 4 fejjel. Fejekre nem látom írva, hogy hanyasak lennének, de rajta van, megvan. Nem tudom, mennyire látszik. Fókusz, nincs fókusz. Kellene fókusz. Kicsit sötét. Ez például 20-as volt, TH20-as. Ugye 16, 20, 26 és 32-es pofák vannak hozzá. Mire is való ez? 5 rétegű csőszereléshez itthon Henkónak is szokták nevezni, ahhoz való prészerszám, amivel az iromokat rá tudjuk préselni a csőre. Nagyon jó, nekem is itthon a fűtés és a víz is ilyen csővel van szerelve, nekem egy másik fajta pressfogóm van, azt is be fogom nektek mutatni. Ez egy kicsit nagyobb fogó méretben. Kíváncsi leszek, hogy milyen vele dolgozni, ki fogjuk próbálni. Nem magamnak rendeltem. Ahogy látjátok, nyitható. Erőkör azért van hozzá, ami nagyon hasznos, mert nekem a rövid nyelűvel azért sokkal nehezebb összenyomni, főleg egy 32-es. A pofákat cserélni úgy tudjuk, hogy mindjárt kiderül. Kinyitjuk. Így van, kiakasztjuk ezt a kis akasztót. Pofát hogy tudjuk kivenni? Van rajta egy biztosító gomb. Itt ezt ugye be kell nyomni. Ilyenfajtát nem használtam. Benyomjuk, oldalra elfordítjuk és ki is jön. Ugyanúgy a másik is be, és oldalra ki tudjuk húzni. Ugye a behelyezésnél pedig ugyanaz a művelet. Benyomjuk, bekattan. Behelyezésnél jobban lássátok. Benne van. Lezárjuk. Nem összenyomott állapotban. Nyitott állapotban. Összezárjuk, és már presszálhatunk is vele. Itthoni használatot tökéletes ez a logó. Ugyebár
Ipari felhasználásról ott vannak az akus, illetve hálózati gépek, amivel jóval egyszerűbb és gyorsabb haladni. Itthonra magunknak ugye az ember nem ruház be 3, 4, 5, 6, 7, 800 ezer forintért gépre. Marad ez, ennek az ára körülbelül 21 ezer forint volt. Azt a pénzt nem sajnálja az ember érte, nem kell bérelgetni, ha le kell nyomni 2-3 idomot, akkor bőven jó ez is, de akár az otthoni szerelésre, ugye egy fűtés korszerűsítésnél nyugodtan kézivel is le lehet nyomogatni az idomokat. Én is hasonlóval dolgoztam itthon, amikor csináltam a fűtésemet, tökéletesen üzemmel, és nem kell szaladgálni, bérelgetni, keresni, ha egyáltalán bérbe adják, vagy kauciót letenni ugye gépekért, hanem itt van ez, és akkor ezzel is meg tudjuk oldani ugyanazokat a dolgokat. Itthoni használatra tökéletes. Egy későbbi videóban bemutatom ezeknek a szerszámoknak a használatát. Ez a videó ennyi volt, ha tetszett, iratkozz fel, lájkold a csatornát, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!